Dobosi borbirtok, egy bioborászat a Balaton felvidéken. 30 hektár szőlőt művelünk, ebből készítünk bioborokat, és 2020-ban épült ez a birtokközpont, ahol a gasztronómiai kínálatunkat tudtuk sokkal jobban megmutatni, hiszen azt láttuk, hogy az ideérkező vendégek nem csak a borra kíváncsiak, hanem egy komplex élményt kell nekik adni, és mi így építettük, vagy így fejlesztettük ezt a gasztronómiai vonalat, ahol nagyon fontos számunkra, ugyanúgy, mint a szőlőnél, a bornál, a minőségi alapanyag, tálalás és az egész élmény, hogy egy komplex egy élményt tudjunk adni a vendégeknek, és nekünk így ekkor jött a választás a mokámbóra, hogy egy olyan kávét tudjunk adni a borok mellé, és a kiváló ételek mellé, ami beleillik ebbe a sorba. Nagyon finom, és van benne egy ilyen kis különlegesség, pont mint a borainkban, hogy a savak, a kis keserűség egy nagyon jó kis összképet tudjanak adni, úgyhogy így választottuk a mokámbó kávét. Valahol szerintem az emberek ezt az élményt viszik haza, és számtalan vásárlónk jár úgy vissza borért, hogy úgy jön vissza, hogy egy jó kávét meg tudjon mellé inni, és számunkra ez is egy fontos volt, hogy ne csak a borok, ne csak a szállás, ne csak az ételekben, hanem a kávé is egy komplex élményt tudjunk adni az ide látogató vendégeknek.